Hello, sziasztok, és fantasztikusan szép jó napot, vagy kellemes, mosolygós, vidám csütörtöki napot kívánok mindenkinek. Üdvözlettel, Fici, Palóznak faluból. Most tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, amint látjátok, itt vagyok Palóznak faluba ismét. Én úgy gondoltam, hogy ezen a csütörtök délelőttön forgatok nektek egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videót, amit konkrétan innen indítok Palóznak faluból, és az, hogy hol lesz vége ennek a videónak. Hát az majd menet közben kiderült, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. De miért belevárnánk én ebbe az egész videóba, meg kell köszönjem annak a 35 darab embernek a feliratkozását, aki rá feliratkozott a csatornámra, köszönöm szépen. Most tisztelt hölgyeim és uraim, ez egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videó lesz, tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Most én úgy gondoltam, hogy ezen a csütörtöki napon forgatok nektek egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videót, amit innen indítok Palóznak faluból. Most tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ha gondoljátok, tartsatok velem ebben az újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videóba. Velem, Fricivel. De mielőtt belevágnánk, meg kell köszönjem annak a 35 darab emberek a feliratkozását, aki idáig feliratkozott a csatornámra. Nos, egy biztos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ez egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videó lesz tőlem, Fricitől, ezen a csütörtöki napon. Nos, lacsacskán bele is vágok. Hát, amit látjátok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, itt vagyok ugye Palóznak faluba, konkrétan azon a helyszínen vagyok, ahol ugye az ezt megelőző videót fejeztem be, de ez egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videó lesz, amit konkrétan innen indítok az, hogy hol lesz vége. Hát az majd menet közben kiderül, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Ha gondoljátok, tartsatok velem ebben az újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videóba, velem, Fricivel. Nos, lassacskán el is indulok én ebből az újabb sétával, innen Palóznak faluból, és elindulok abba az irányba, amerre éppen most videózok. És itt tőlem balra található, itt Palóznakon a Kálváriája. Konkrétan ezt a videót innen indítom, ahol az ezt megelőző videót befejeztem. Innen Palóznak faluból a Kálváriátónak a vég kifejletjétől, illetve a végpontjától. Ez a videó ez innen indul. Az, hogy hol lesz vége? Hát az, ami menet közben kiderült, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Amúgy itt szemben természetesen egy feszület látható. Nos, folytatom is tovább a sétámat. Itt Palóznak faluba elindulok ebből az újabb sétálós videóval. Hát közben mutatok nektek itt egy táblát. Hát ezek az utcák lesznek erre megtalálhatóak. Mandula út, Nagyhegyi út, Pincesór út. Hát ugye a Mandula útról úgy igazából már forgattam videót, a Nagyhegyi útról is forgattam már videót korábban. Hát most szerintem az lesz, hogy ebbe a videóba végig fogok sétálni a Pincesór úton, és megnézem azt, illetve megmutatom azt nektek, hogy hogy néz ki. Hát amúgy én már most fogok másodszor végsétálni azon a Pincesór úton. Ha gondoljátok, tartsatok velem ebben az újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videóba, amit konkrétan innen indítok Palóznak faluból, a Kálváriának a végpontjától, és valószínű, hogy most a Pincesór utcát fogom, Pincesór utat fogom végsétálni. Nos, lassacskán bele is vágok. Hát, amint látjátok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, el is indultam ebből az újabb videóval. Közben itt azért mutatok nektek egy-két érdekességet. Ilyen turista útjeleket, hát ugye ez itt a Mária útnak a túraútvonaljelzése, ez itt a Mária útnak a túraútvonaljelzése. Aztán mutatok még itt egyebet. Hát ugye itt található a kék túraútvonal és a piros túraútvonal is, megtalálható itt Palóznak faluban, mert megtalálható, amint látjátok, a kék, illetve a piros túraútvonal is megtalálható itt Palóznak falu területén. Most lassacskán folytatom is a sétámat, és ugye itt van ugye a Mária út is, az pedig ez a jel. És most elindulok arra fölfelé, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Hát ez egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videó lesz tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Hát amint látjátok, már is indultam a újabb sétával. Hát ha gondoljátok, tartsatok velem ebben az újabb videóba is. Ez egy újabb sétálós spontán amatőr vágatlan videó lesz, amit most konkrétan innen indítottam Palóznak faluból, illetve itt Palóznak falu területén fogom nektek leforgatni. Szinte, mert ugye valójában Palóznak falu területét most nem fogom elhagyni, hanem
Meg fogom nektek mutatni, hogy hogy néz ki a Pincesor út. Itt falóznak faluba, tehát azon az úton fogok főfelé kapaszkodni, mert végig emelkedőnek fog menni az a Pincesor út, hiszen már jártam rajta, és konkrétan tudom, hogy milyen meredek az az út. Tehát elég meredek és kaptatós kis út lesz. Hát majd szerintem ki fogom köpni a tüdőmet menet közben. Azért, mert majd elnézést és bocsánatot kérek tőletek, amely majd belelihegek, meg beleszólok majd a felvételbe. Nos, abba az irányba fogom folytatni a sétámat, arra tovább haladok majd fölfelé. Hát most ugye itt vagyok jelenleg abba az irányba, hogy a Lovasfalu van, arra Lovasfalu van, az pedig itt, amit éppen most mutatok nektek, az a Mandula út, amit éppen most mutatok nektek, tisztelt hölgyeim és raim lányok és fiúk. És abba az irányba van Lovasfalu, de valójában már arról az útvonalról, amit éppen most mutatok nektek, erről már készült egy videó. Nézzétek meg, azt nem tudom, hogy hanyadik videó volt, meg hogy hanyas számú videó volt. Egy biztos, hogy erről az útvonalról, amit éppen most mutatok nektek, hogy erről már készült korábban egy videóm. Keressétek meg és nézzétek meg, még azt az őszön forgattam. Na, de most folytatom a sétámat tovább, és haladok erre fölfelé. Hát ez még egyelőre ugye a Nagyhegyi út, ahol most jelenleg sétálok, ez még a Nagyhegyi út. Valójában itt is forgattam már videót ezen a Nagyhegyi úton is. Nem tudom, hogy hanyas számú videóm volt, de a Nagyhegyi úton már forgattam videót, amikor egy végig sétáltam rajta egyik alkalommal. Még az ősz folyamán egyszer végig sétáltam én a Nagyhegyi úton. De van is arról egy külön videó, tehát szerintem azt megtaláljátok, tehát hogyha kíváncsiak vagytok, keressétek meg, mert van arról videó. Szerintem, hogy hanyadik meg, hogy hanyas számú videóm, de hogy van, az biztos. Most tisztelt hölgyeim és nagyon lányok és fiúkányt, látjátok, itt vagyok a piros túraútvonalom, és haladok tovább fölfelé, abba az irányba. Idáig itt semmi látnivaló nincs úgy igazándiból, semmi érdekes. Hát két oldalt ilyen hatalmas partfal van, és van középen ez a kis aszfaltos út. Hát valójában ez egy olyan helyszín, ahol most még jelenleg sétálok, ahol már forgattam egy videót. Ugye van egy videóm erről a Nagyhegyi útról, még az őszön forgattam egyet, de most nem a Nagyhegyi úton fogok végig sétálni, hanem a Pincesor úton, de ugye arról még konkrétan nem készült videó, de amúgy a Pincesor út majd a későbbiekben, ugye a Pincesor út valójából itt ágazik ki a Nagyhegyi útból ezen a helyen. Abba az irányba van a Nagyhegyi út, ugye arra van a Nagyhegyi út, amit éppen most mutatok nektek, az a Nagyhegyi út. Ez pedig itt, amit most mutatok nektek, ez a Pincesor út. És most ezen a Pincesor úton fogok fősétálni, és meglátom, hogy hova fog. De tudom, hogy hova vezet, mert tudom, hogy hova vezet, mert már egyik alkalommal végsétáltam én ezt a Pincesor utat. Alkalommal már végig sétáltam. Konkrétan ez a Pincesor út, mint ahogy itt, ezen a helyszínen, tehát itt ugye a Pincesor út itt valójában a Nagyhegyi útból ágazik ki, ugye ez a Pincesor út, ez pedig itt ugye, amit most mutatok nektek, ez a Nagyhegyi út. Erről ugye van egy külön videó, nézzétek meg. Nem tudom, hogy hanyadik videóm, de erről van egy külön videó erről a Nagyhegyi útról, éppen most mutatok nektek, nézzétek meg. Még az őszön készítettem egyet, de most nem arra fogok menni, hanem itt a Pincesor úton fogok fölmenni. De amúgy a Pincesor út, tehát ez az út, amin én most végig fogok sétálni, ez konkrétan vissza bele fog majd torkolódni ide a Nagyhegyi útba, de nem ezen a helyszínen. Tehát erre a Pincesor útról azt kell tudni, amit éppen most mutatok nektek, hogy ez a Nagyhegyi útból ágazik ki, és a későbbiekbe ugyancsak visszatér majd a Nagyhegyi útba ez a Pincesor út. Tehát abba az irányba, amit most mutatok nektek, az a Nagyhegyi út. Az a Nagyhegyi út, amit éppen most mutatok nektek, az abban az irányból, a Nagyhegyi út. Arra már forgattam videót, arra készült már videóm, de most nem ezen a Nagyhegyi úton fogok végsétálni, hanem ezen a Pincesor úton. Úgyhogy bele is vágok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Na, amint látjátok, már is indultam. Mindjárt meg is mutatom nektek, hogy ez a Pincesor út. Éme. Ez ugye a Pincesor út, tisztelt hölgyeim és uraim. És most ezen fogok végsétálni. Nos, el is indultam ebből a videóval, ebből a sétával, ez egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videó, tőlem, Fritztől, mint ahogy már megszokhattátok. Most éppen itt sétálok, ugye, Palóznak faluba a Pincesor úton. Hát ez így néz ki, tisztelt hölgyeim és raim, lányok és fiúk. Hát ez végig ilyen emelkedős út, méghozzá elég meredeken fog emelkedni. Ez ugye még csak a kezdet, tehát ez nem csak ennyiből áll. Tehát végig emelkedőnek fogok menni.
Azért, hogy belelihegek a videóban, majd beleszuszolok, az elnézést és bocsánatot kérek tőletek, de tudjátok, alföldi gyerek révén nem vagyok hozzászokva a hegymenethez. És itt bizony ez a kis út, akár hiszitek, akár nem, elég piszkosul meredek, na. Piszkosul meredek ez a kis út, ahol éppen most jelenleg sétálok, ezen a pincesor úton, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Na, ez így néz ki. Így néz ki a pincesor út, közben mutatok nektek egy ilyen tájképet, hát túl sok minden nem látszik, mert párás és ködös időnk, vagy kicsit párás az idő, meg egy kicsit ködbe is van az egész. De hát ugye így december 13-án, ez tök természetes, hogy ilyen idő van. Hát majd szerintem a tavaszon végig fogom ezt az utat újra sétálni, és akkor én megmutatom nektek, hogy ez tavaszon hogy néz ki. Hát most így most jelenleg egy téli felvételt láttok. Ugye konkrétan ezen a mai napon, amikor ez a videó készült, 2018. december 13-a csütörtök van, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És ez pedig egy újra spontán, amatőr, vágatlan, sétálós videó tőlem, Fricitől. Hát így néz ki ez a környék. Onnan jövök, amúgy déli húzzák a levesnótát, tehát húzzák a levesnótát, pont konkrétan déli 12 óra van, mert húzzák a levesnótát, harangoznak, tehát déli 12 óra van. Na, folytatom is tovább a sétámat itt a pincesor úton. Hát közben van itt egy pince, van egy pince, amint látjátok, 1947. Hát ez nem most volt, amikor ez a pince ide épült, 1947. Na de folytatom is tovább a sétámat, itt a pincesor úton. Hát amit látjátok, itt ilyen pincék és présházak találhatóak elsősorban, itt ezen a pincesor úton. De hát benne is van a nevéből, hogy pincesor út. Tehát a pincesor út ugye miről lenne, nyilván ezekről a pincékről van elnevezve, amiket éppen itt láttok tőlem jobbra, amit már mutattam nektek imént. Most tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, folytatom a sétámat itt Palóznafaluban a pincesor úton, és haladok fölfelé, neki a nagyhegynek, mászok föl a nagyhegyre. Hát ez ilyen kis keskeny út, amint látjátok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Ez így néz ki, és mászok konkrétan fölfelé a nagyhegyre. Hát amint látjátok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, végemelkedőnek megy az út, végemelkedőnek megy. Közben vannak itt kiágazások belőle. Ugye ezek a kiágazások, ezek ugye magán ingatlanokhoz vezetnek. Ezek a út például, amit most mutatok nektek, ez itt egy magán ingatlanhoz vezet, vagy éppen az erdőbe. Na, folytatom is tovább a sétámat itt Palóznak faluba, a pincesor úton, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Ez egy újra spontán, amatőr, vágatlan, sétálós videó tőlem, Fricitől. Majd már megszokhattátok. Hát lányok és fiúk, az az igazság, hogy kicsit fárasztó nekem ez az út most, mert ugye, amit látjátok, ez a pincesor út itt Palóznakon végemelkedőnek megy. Az elnézést és bocsánatot kérek tőletek, amiért belelihegek, meg beleszuszolok a videóba, de alföldi gyerek lévén nem vagyok hozzászokva a hegymenethöz. Vagy én alföldi gyerek vagyok, hogy ezt már elmondtam már több videómban is, vagy a konkrétan Dunapatajon van a hivatalos lakcímem, az ugye a Kunyságnak a szélén van, a kalocsai síkvidéken. Tehát Dunapataj ugye konkrétan a kalocsai sár közbe található. Dunapataj ugye, az a kalocsai sár közbe van, és az pedig ugye egy elég sík, lapos terület. És azért lihegek ennyire, meg szuszogok, mert tudjátok, itt én mondjak, ugye hegymenetbe kell mennem, tehát mászok fölfelé itt a pincesor úton, rá föl a nagyhegyre. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, folytatom a sétámat. Itt Palóznafaluban a pincesor úton, kapaszkodok fölfelé az emelkedőnek, amint látjátok, végig emelkedőnek megy ez a kis út. Tehát ez egyértelműen le is jön a videóról szerintem, hogy emelkedős ez a kis út. Tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Hát ez így néz ki. Hát közben itt vannak ilyen ingatlanok. Hát most, ha nem volna ilyen párás az idő, elég szép, hogy nem volna innen a kilátás rá a Balatonra.
Csak ugye most nem lehet látni a Balatonból semmit, mert olyan párás, itt olyan párás a levegő, hogy nagyon. Tehát kicsit körbeúszik az egész. De amúgy arra van a Balaton. És onnan jövök. És folytatom tovább a sétámat, haladok tovább fölfelé, arra fölfelé, itt a Pincesor úton, tisztelt hölgyeim és raim, lányok és fiúk. Hát mászunk tovább fölfelé, a Nagyhegyre, mert valójában ez a Nagyhegy már, ahol most jelenleg sétálok, ez pedig itt ugye Palóznak faluba, konkrétan a Pincesor út, tisztelt hölgyeim és raim, lányok és fiúk. És így mászok szépen fölfelé. Hát így néz ki ez a környék. Hát itt ilyen pincék vannak, elsősorban egy présházak találhatóak, meg ilyen nyaralók, illetve hobbitelkek találhatóak errefelé. Most tisztelt hölgyeim és uraim, hallok tovább ebből a sétával. Hát így néz ki ez a környék. Hát tisztelt hölgyeim és uraim, jó kis meredek út. Hát konkrétan kiesik a nyelvem. Jó meredek. De szerintem ezt ti is látjátok ezen a felvételen, hogy nem síkvidék, hanem végemelkedőnek megyek. Mászok fölfelé kőkeményen, kitartóan mászok föl a Nagyhegyre, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Itt Palóznak faluba a Pincesor úton. Hát közben vannak itt ilyen ingatlanok, hát ilyen nyaralók vannak itt, hobbitelkek, fikkentelkek, illetve nyaralók. Na, folytatom is tovább a sétámat, és mászok kőkeményen fölfelé, kitartóan. Hát tisztelt hölgyeim és uraim, ez egy újra spontán amatőr vágatlan sétálós videó, tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Ezúttal itt vagyok Palóznak faluba, a Pincesor úton. És itt közben van egy Y-elágazás. Hát, itt megy egy út arra be az erdőbe. Megy egy út arra befelé az erdőbe. Arra bemegy egy út az erdőbe. Hát, most nem arra fogok menni, mert nem, de egyszer szerintem végig fogok sétálni ezen az úton, és végig fogom nézni, hogy hova visz. És szerintem fogok videót készíteni róla valamikor a jövőbe. De nem most. Mert azért kíváncsi volnánk arra, hogy például az a földút, ami itt valahogy éppen most mutatok nektek, ez hova vezet. Itt az erdőbe, hova kanyarodik, és hova kacskaringózik. Egy biztos, hogy itt most jelenleg egy földút van velem szembe, de nem arra megyek. Ez majd egy következő videónak a témája lesz, méghozzá a jövőbe valamikor. Valamikor a közel vagy a távoli jövőbe. Egy biztos, tisztelt hölgyeim és uraim, hogy ezt az utat, amit most mutatok nektek, ezt én föl fogom deríteni, hogy hova fog vezetni, és szerintem fogok is róla a videót forgatni valamikor a jövőbe, de most ez nem az a videó. Hanem folytatom tovább a sétámat, itt Palóznak faluba a Pincesor úton, és haladok tovább fölfelé, kitartóan mászok fölfelé. Hát itt már nem annyira meredek, de én mindig emelkedőnek megy az út konkrétan, de már nem olyan nagyon meredek, már kevésbé meredek, de valójában még mindig emelkedőnek megyek. Tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, hát közben vannak itt ilyen ingatlanok. Na de folytatom is tovább a sétámat. Itt Palóznak falu területén, a Pincesor úton konkrétan. Hát lányok és fiúk, ez így néz ki a Pincesor út itt Palóznakon. Így december 13-án csütörtökön 2018-ban. Hát lányok és fiúk, így néz ki ez a környék. Hát most már nem annyira meredek az út, sőt, egyre jobb. Tehát már nem esik ki a nyelvem úgy konkrétan, mint az imént, mint ahogy előbb ki akart esni a nyelvem. Hát közben van itt egy ilyen támfal, ide főhúztak egy támfalat, van egy támfal. Hát amit látjátok, ez a támfal, ez mészkőből van, illetve terméskőből. Na de folytatom tovább a sétámat. Itt Palóznak falu területén, a Pincesor úton. Ami így néz ki most jelenleg, ahol most sétálok, így néz ki ez a környék. Ez így néz ki, tisztelt hölgyeim és uraim.
Mindjárt mutatom. Abból az irányból jövök, abból az irányból jövök, onnan jövök, és folytatom tovább a sétámat, haladok tovább, folytatom a sétámat, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És folytatom tovább a sétámat, abba az irányba haladok tovább, itt a Pincesor úton, Balódnak faluba. Hát itt közel egy kisebb emelkedő megint, de ez már nem van vészes. Hát itt fönt ez nem tudom mi, van egy nagy üres plac, meg van ez a sárga épület ott bent, de nem tudom mi ez itten, de amúgy jó néz ki, szép nagyon, mert szép, így néz ki. Tehát fogalmam sincs, hogy mi ez itten, meg hogy milyen épület az ott fönt, de szép, amint látom, ezt most kezdték kipucolni. Valakinek a területe nyilván. Ez, meg valaki az az épület ott fönt. Nem tudom kié. Na jó, van tisztelt, hogy én folytatom tovább a sétámat. Itt Palotna falu területén, a Pincesor úton. Hát közben itt megy le jobbra egy út. Megy lefelé egy út, mindjárt megmutatom nektek, ami Zsák utca. Tehát ez egy Zsák utca, amit mindjárt mutatok nektek. Ez itt egy Zsák utca. Nézzétek ott a tábla, hogy Zsák utca. Na de folytatom is tovább a sétámat. Itt Palóznak falu területén. De viszont elmondhatom erről a Pincesor útról, hogy közműileg rendben van, mert amint látjátok, van itt egy tűzcsap, és ha van tűzcsap, ugye az azt jelenti, hogy van vezetékes víz is, illetve, amit látjátok, vannak villanyoszlopok is, tehát villany van itt a Pincesor úton, Palódnak faluba. Hát, ha most szép, ha tisztább volna most az idő, itt most nagyon szép panorámát tudnánk nektek mutatni, de az az igazság, hogy nagyon párás a levegő, tehát túl messzire én se látok, és ugye ez a kamera se lát túl messzire, ez a telefon se lát túl messzire, amint látjátok, tehát ez a kamera se lát, ennek a telefonnak a kamerája se lát olyan túl messzire, mint ahogy én se. Most tisztelt hölgyeim és uraim, amint most egy nagyon szép panoráma volna, amúgy, ha most nem ilyen idő volna, nem van olyan párás idő. Majd a tavaszon szerintem ide visszajövök napsütéses időbe, és akkor majd megmutatom nektek, hogy hogy néz ki ez a környék, meg magamnak is. De amúgy ez itt nagyon szép, amúgy még így a párába is, így decemberbe. Most tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, folytatom tovább a sétámat. Hát közben itt véget fog érni az aszfaltút, és földútként folytatódik tovább a Pincesor út. Ugye itt véget ért a műút, tehát itt véget ért a szilárdburkolatú út, és innen tovább ugye a Pincesor út valójából dűlőútként folytatja útját, és én is tovább haladok rajta, folytatom tovább a sétámat. Itt Palódnak faluba a Pincesor úton, ami most ezúttal, mint látjátok, már egy dűlőút lett. Tehát ez itt egy dűlőút lett konkrétan, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, egy ilyen földút. Hát nagyon szép volna amúgy innen a kilátás, mert nagyon szép volna, tisztelt hölgyeim és uraim, csak így a pára véget, meg a köd véget nem látszik semmi belőle. De amúgy ott lent amúgy Palódnak falu terüle, abban az irányban lent Palódnak falu van elterülve, onnan lentről jövök. Hát ha szép tiszta idő volna, akkor ez egész más mutatna, nem ilyen párát, mint most. Hát így túl messzire is látok, meg a telefonnak a kamerája se lát túl messzire. Na de tisztelt hölgyeim és uraim, folytatom is tovább a sétámat. Itt Palódnak faluba, a Pincesor úton. Hát ez így néz ki, ez a környék, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És haladok tovább. Hát lassacskán majd el is érkezek a Pincesor útnak a végéhez, mert valójában ez a Pincesor út vissza bele fog torkolódni a Nagyhegyi útba, mert bele fog visszatorkolódni, nem is olyan sokára. Mert ugye ezt az utat én egyik alkalommal végigsétáltam, és tudom. Tehát pontosan tudom, hogy ez bele fog torkolódni vissza a Nagyhegyi útba, ez a Pincesor út. Ami most jelenleg, amit látjátok, már dűlőútként halad tovább. Hát közben itt tőlem jobbra majd szőlő látható. Itt tőlem jobbra szőlők láthatóak, mindjárt mutatom. Nézzétek csak. Tőlem jobbra ugye szőlők láthatóak. Háj, de szép volna ez a táj, ha nem ilyen párás volna a levegő. Hát lehetne látni, innen föntről amúgy lehet látni egész Palódnak. Nem föntről szép tiszta időben amúgy lehet látni egész Palódnak falut.
sőt, még Csopakfaluba is lehet, lehetne innen látni, mert abban az irányban van Csopakfalu. Tehát most nem tudom nektek megmutatni ezt a panorámát, mert amit látjátok, ködbe úszik az egésznek párában. Tehát túl messzire nem lehet ellátni, de ez a környék így néz ki. Tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És folytatom tovább a sétámat itt Palónak faluba a Pincesor úton. Hát szerintem itt a tavasszal vissza fogok térni, és majd tavasszal is végig fogom sétálni ezt az utat, és akkor megmutatom nektek, ha még itt leszek akkor tavasszal, hogy hogy néz ki ez a környék. Hát most jelenleg túl sok mindent nem tudok nektek mutatni, így december 13-án. Hát tisztelt hölgyeim és uraim, így néz ki ez a környék. Itt közben van tőlem balra egy pince, megmutatok nektek, itt egy pincek a bejárata, és oda az van írva fölülre, jó bor, jó egészség. Na, de most az van írva, ott van az ott egy pince bejárat, és ott fölötte az van írva, hogy jó bor, jó egészség. Hát ez van, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Na de, folytatom is tovább a sétámat. Itt Palónak faluba a Pincesor úton, haladok tovább. Hát tisztelt hölgyeim és uraim, így néz ki ez a környék. Amúgy onnan jövök, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És folytatom tovább a sétámat, haladok tovább. Abba az irányba, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Hát tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, így néz ki ez a környék. Hát itt vagyok ugye Palóza faluban, a Pincesor úton. Közben vannak itt ilyen ingatlanok. És folytatom tovább a sétámat, haladok tovább. Itt Palóza faluban, a Pincesor úton természetesen még mindig. Ami ugye egyre inkább dűlő út. És lassacskán végéhez is fogok érni a Pincesor útnak, mert végéhez fogok érni. Vissza bele fogok torkolódni a Nagyhegyi útba, ez a Pincesor út, és ott lesz a vége. Nem sokára oda is érek a Pincesor út végéhez. És majd ott az út végén le is zárom ezt a videót, illetve megköszönöm a figyelmeteket, hogy ebben az újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videóban is velem tartottatok, Fricivel. Most tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, amint látjátok, majd ebben a pillanatban jelenleg is itt sétálok Palóznak falu területén a Pincesor úton. De már mindjárt vége van, nem sokára a végéhez érek. Nem mutatom, hogy néz ki a környék. Hát túl sok mindent most nem tudok nektek mutatni, mert túl sok minden nem is látszik igazándiból, mert ugye nagyon párás a levegő, ködös párás levegő van, amint látjátok, szerintem ez jól lejön ezen a felvételen. Abból az irányból jövök természetesen, és haladok tovább, folytatom a sétámat. Tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, folytatom a sétámat, haladok tovább. Azt mondja, hogy haladok tovább abba az irányba, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Hát azért a fehér egyensúlyjal időnként látom gondok vannak, tehát időnként bekékül az egész. Tehát azért a fehér egyensúlyt azért nem találja a telefon, mert nem találja. Amúgy ez a videó, amit most rögzítek nektek, Ez nem a NAV-on nyomkodó gombos buta telefon, ez egy másik nyomkodó gombos buta telefon. Ez egy Nokia 216-os nyomkodó gombos, úgymond buta telefon, ami ilyen videót rögzít. Hát az az igazság, hogy szebb videót rögzít, mint a NAV-on, mert annál szebb. Igaz, itt is azért úgy látom, hogy a fehér egyensúlyjal gondok vannak, mert gondok vannak, de amúgy szebb videót rögzít, mint a NAV-on. Tehát ő... Szerintem szebb. Most tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, folytatom tovább a sétámat itt Palóznak faluban a Pincesor úton. Na, ott tartottam, lányok és fiúk, hogy most ezt a videót ugye nem a NAV-on nyomkodó gombos buta telefonnal rögzítem. Ez egy másik telefon. Ez egy Nokia 216-os nyomkodó gombos buta telefon, ami ilyen videót rögzít. De szerintem
ez a Nokia 216-os, ez szerintem fényévekkel jobb videót rögzít, mint a Navon. Tehát fényévekkel jobbat rögzít, és szebbet, hogy így elnézem. Tehát elmondhatom erről a Nokiáról, erről a Nokia 216-os telefon készülékről, így videót éren, hát egész tűrhető, tehát egész tűrhető. Jó, hát látszik, hogy az a fehér egyensúlyjal gondok vannak, meg hogy az egész úgy valójában VGA, tehát VGA felbontásban van, tehát VGA felbontás, tehát VGA a kamera, és ez szerintem látszik is ezen a felvételen, hogy VGA, de szerintem én azt mondom, hogy ez a Nokia 216-os készülék, ez szebb videót rögzít, mint a Navon nyomkodógombos buta telefon. Hát ugye azért csak ez egy Nokia. Na. Még akkor is, hogyha ez egy kínai, akkor is, hogyha ez a Nokia nem az a Nokia, hanem ez egy, már egy kínai cég által gyártott Nokia, na, de az egy Nokia. Hát tisztelt hölgyeim és lányok és fiúk, így néz ki ez a környék. Hát ez egy ilyen, ez egy jó, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós videó. És konkrétan ide értem a Pincesorút végéhez, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Ez itt a Pincesorútnak a vége. És itt vissza beletorkolódik a Nagyhegyi útba. És ebben a pillanatban már itt vagyok a Nagyhegyi úton ismét, ahonnan konkrétan ez a Pincesorút kiágazott. És ugye a Nagyhegyi útnak is itt van a vége, ez itt majd a Nagyhegyi útnak a vége, és most valójában ezen az úton sétáltam végig, mindjárt megmutatom nektek, ezen az úton sétáltam végig. Amint látjátok, ezen a Pincesorúton sétáltam végig, és végül is a Pincesorút, ugye a Nagyhegyi útból ágazott ki, és végig sétáltam ezen a Pincesorúton, és végül ez a Pincesorút, amint látjátok, itt van a vége, ezen a helyszínen, tehát ez itt konkrétan a Pincesorútnak a vége, az, és ez pedig itt, amit már mutatok nektek, ez pedig a Nagyhegyi út. Tehát itt vagyok ismét a Nagyhegyi úton, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Ez itt a Nagyhegyi út, az pedig ott, amit most mutatok nektek, onnan jövök, az pedig a Pincesorút volt, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ahol én most az imént végsétáltam. Nos, lányok és fiúk, itt van vége a Pincesorútnak. Itt a Pincesorút valójából vissza beletorkolódik a Nagyhegyi útba, mert ugye ez itt, ahol már jelenleg tartózkodom, tehát ez, amit most mutatok nektek, ez az aszfaltos, szirátburkolatú kis út, ez valójában már a Nagyhegyi út. És ugye a Pincesorút, ugye, amikor kezdtem ezt a videót, tehát a videónak az elején ugye konkrétan a Pincesorút, amelyeken én végsétáltam, ebből a Nagyhegyi útból ágazott ki. És ez a Pincesorút végül ismét vissza belágazott, kicsit följebb, jóval följebb, itt ismét újra belágazott a Nagyhegyi útba, és konkrétan ide torkolódott bele. Tehát ennek a Pincesorútról azt kell tudni, tehát ez a Pincesorút, amit éppen most mutatok nektek, tehát ott sétáltam végezem a Pincesorúton, erre a Pincesorútról azt kell tudni, tisztelt hölgyeim és olyan lányok és fiúk, hogy ez a Nagyhegyi útból ágazik ki, lent, ahol ezt a videót kezdtem, nagyjából, ott ágazik ki, és ugye végig sétáltam a Pincesorúton, mert végig sétáltam, amint láttátok, és végül is ez a Pincesorút, amit most mutatok nektek, ez beletorkolódott vissza a Nagyhegyi útba, ami pedig, mindjárt mutatom nektek, ami pedig ez pedig itt a Nagyhegyi út, amint látjátok. Tehát végül is a Pincesorútnak tehát konkrétan a Pincesorút a Nagyhegyi útból ágazik ki, és végül is a Nagyhegyi útba torkolódik vissza bele. Ez a lényege. Tehát ez a lényeg, amit el akarok mondani, hogy ez a Pincesorút, amit éppen most mutatok nektek, ez ugye a Nagyhegyi útból kiágazott, följött itt egy más vonalon, és végül is itt fönn a Nagyhegynek a oldalába, itt a Nagyhegyi útba ismét vissza beletorkolódott a Pincesorút. Tehát ez konkrétan, amit most mutatok nektek, ez itt a Pincesorútnak a vége. És ez pedig, amit most mutatok nektek, ez már a Nagyhegyi út, ezen fogok visszasétálni le Palódnak faluba, de azt már nem fogom videóra rögzíteni, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Annál is inkább nem, mert lassacskán megköszönöm a figyelmeteket, hogy ebbe a újabb spontán amatőr vágatva sétálós videóba is velem tartottatok Fricivel. Na de, kicsit még itt körülnézek. Hát ugye itt van a vége ugye a Nagyhegyi útnak is. Hát innen tovább valójában a Nagyhegyi út ugye dűlőútként folytatja útját abba az irányba tovább.
Hát egyszer majd egyik alkalommal végig fogom sétálni ezt az utat, dűlőutat, tehát végig fogok rajta menni, de az nem ebbe a videóban lesz, és szerintem nem ezen a mai napon. Szerintem ezt majd tavasszal, tehát ezt inkább majd tavasszal meg fogom ismételni ezt a sétát, és akkor majd tavasszal újra végig fogom sétálni ezt a nagyhegyi utat, illetve a pincesor utat, és megmutatom majd nektek, hogyha még tavasszal itt leszek Csopakfalu környék, itt leszek még Csopakfaluba, illetve egy Palónak faluba, és akkor meg fogom nektek mutatni ezt a környéket tavasszal, hogy hogy néz ki. Egy biztos tisztelt hölgyeim és rém lányok és fiúk. Ez a környék, ez jelenleg így néz ki. Ez ugye itt vagyok ugye Palóznak faluba. Konkrétan itt vagyok a Nagyhegyi út és a Pincesor útnak a Y-elágazásába, tisztelt hölgyeim és uraim, fönt majdnem a Nagyhegy tetején. És lassacskán meg is köszönöm a figyelmeteket, hogy ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan sétálós videóban is velem tartottatok Fricivel. Úgyhogy lassacskán más dolgom nem is maradt, tisztelt hölgyeim és uraim, mint hogy elköszönjek tőletek, hogy ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan sétálós videóban velem tartottatok. Így hát, lassan meg is köszönöm a figyelmet. Most tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ez egy újabb spontán, amatőr, vágatlan sétálós videó volt tőlem, Fricitől, hogy már megszokhattátok. Köszönöm szépen, hogy ebben a videóban is velem tartottatok. Természetesen ezt a videót is lehet lájkolni, diszlájkolni, jöhetnek a kommentek, jöhetnek a negatív kommentek, pozitív kommentek, egyaránt jöhetnek, tisztelt hölgyeim és uraim. Arról is leírhassátok a véleményeteket, hogy mi a véleményetek arról, erről a videóról, amit most rögzítettem, mert ezt a videót most konkrétan egy Nokia 216-os telefonnal rögzítettem. Hát szerintem ez a Nokia 216-os készülék szerintem sokkal jobb minőségű videót rögzít, mint a Navon klasszik LS telefon, tehát a kettő között szerintem ég és föld a különbség. Igaz, ez a Nokia, ez nem az a svéd Nokia, ez, mert ugye ez a kínai Nokia, tehát az újfajta Nokia, de attól függetlenül tehát Nokia, és ez a lényeg. De valójában már csak a neve Nokia, de amúgy ez a készülék, amit most jelenleg a kezembe tartok, ez már ugye egy kínai gyártmányú telefon valójából. Egy biztos tisztelt hölgyeim és uraim, ez a Nokia 216-os készülék, amivel ezt a videót rögzítettem, szerintem fényévekkel jobb és szebb videót rögzít, mint a Navon klasszik LS telefon. De ha nem értetek ebben egyet velem, természetesen ezt megírhatjátok kommentbe, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Mint ahogy kommentelhetitek ezt a videót negatív értelembe is, meg pozitív értelembe is. Hozzászólhattok ez a videóhoz, kommentelhettek, lájkolhassátok, diszlájkolhassátok ezt a videót, elmondhassátok a véleményeteket, hogy mi a véleményetek erről a videóról, amit ebből a Nokia 216-os telefonnal rögzítettem. De szerintem ez fényévekkel jobb, mint a Navon klasszik LS telefonnal rögzített videó. Ez szerintem 100. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, még mielőtt elköszönnék, meg kell köszönjem annak a 35 darab embernek a feliratkozását, akinek feliratkozott a csatornámra. Nagyon szépen köszönöm annak a 35 embernek a feliratkozását. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ez egy újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videó volt, tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Köszönöm szépen, hogy ebben a videóban is velem tartottatok, hamarosan fogok jelentkezni újabb videókkal, ugye, még hátra van még ugye Alsóörsfalu, Lovasfalu, és akik Palóznakfaluban is vannak olyan területek, ahol még úgy konkrétan úgy igazániból nem is videóztam. Tehát van még bőven mit videóznom itt a környéken, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És hogy így szabadságon vagyok, tehát ugye én már január másodikáig, ugye szabadságon vagyok. Így hát, hogyha ilyen enyhébb idők lesznek, mint például ezen a mai napon, ezen a csütörtöki napon, tehát fogok forgatni újabb spontán amatőr vágatlan sétálós videókat, ugye. Még ott van ugye egész Alsóörsfalu, tehát ott még van mit videóznom, ott van Lovasfalu is ugye, és ugye itt Palóznakfaluban is még vannak olyan helyszínek, ahol én még konkrétan úgy igazándivó videót nem is forgattam, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Hamarosan fogok jelentkezni egy újabb videóval, addig is köszönöm szépen a figyelmet, nagyon szépen köszönöm annak a 35 darab embernek a feliratkozását, aki rá feliratkozott a csatornámra. Nos, más dolgom nem maradt, mint hogy megköszönjem a figyelmeteket, a viszont látásra, a viszont hallásra. Üdvözlete, Frici Palóznakfaluból, a Nagyhegyi út és a Pincesor út elágazásából. Sziasztok, hello!